Európa szívében, a Kárpátok védelmező ölelésében van egy ország. Egy ország, melyet nem kerültek el a történelem viharai. De épp a viharok tették oly sokszínűvé. Ez a hely Magyarország. Bármit is hoztak az évszázadok, az idegen uralkodók, egy dolog változatlan maradt 1000 éve. A borkészítés szenvedélye. ...996-ban érkeztek ide először szerzetesek. Hozzák magukkal a szőlőkultúrát is. 996-tól 1001-ig már telepítenek szőlőt. Magyarország talán nem nagy ország, mégis több mint 20 történelmi borvidékkel büszkélkedhet. 70 000 hektárnál is nagyobb területen. Ám ezek a vidékek nem is lehetnének változatosabbak. Alig kell néhány tucat kilométert megtennünk ahhoz, hogy teljesen eltérő mikroklímát, talajt, ásványi alapokat találjunk. Magyarország természeti körülményei rendkívül színesek és rendkívül komplexek. Ez adódik különösen a Kárpát-medence geológiájából, miután a Kárpátok lábánál nagyon sokféle vulkáni működés történt. Tehát a Kárpát-medence egy önálló ökológiai egység. Közép-Európában mérsékelt övi körülmények között hegyek közé ékelődve egy medence. Itt olyan hideg van, hogy a szőlőnövény nem fagy ki. Itt annyi eső esik, hogy nem kell öntözni. Hajnalban védelmező ködlepel borítja az emplén lábát, hogy aztán átadja a helyét a meleg őszi napsugaraknak, tökéletes körülményeket teremtve ezzel a nemespenész, a botrytis számára, mely így könnyedén megtelepszik a laza, vulkanikus talajon növekvő szőlőn. A körülmények sajátos együttállásának köszönhető Magyarország talán legismertebb bora, a Tokaji Aszú. We make the old categories, the classic Tokai wines like Tokai Aszú, which is our focus, with a modern approach. Tokai Aszú is sometimes almost dry. You have a dry sensation. It is a white wine, but almost made like a red wine. We can extract flavors, we can extract tannins and structures that you cannot find in any other white wines. A Furmintnak van egy közel 10 éves reneszánsza a száraz fehérborok készítésében. Az egyedi karakter, a termőhely megmutatása az azt gondolom, hogy kisbirtokokon zajlik. Ugye nagyon öreg ültetvényeket próbálom felkutatni és megvásárolni. Én azt gondolom, hogy ezekből lehet igazán komoly szárazbort készíteni, és ami nagyon fontos cél, hogy ezeket az egyedeket kiválogassuk, ami a legszebben teljesítő tőkéket, és újra felszaporítsuk és termesztésbe állítsuk. Nyilván minden termelőnek az a célja, hogy ő legyen a legjobb. És minden áron. Ide keveredtem Somlóra, és vettem egy parcellát, ami nem volt egy tőkeszőlőse gyakorlatilag, hanem gazos volt, és hát valahogy belekeveredtem, mint a légy a pókálóba, azt is mondhatnám. Szerintem a világ egyik legjobb termőhelye, ez még nincs kibontva, de ha valaki hisz benne, akkor szerintem meg tudja mutatni. Az alapfajta az a Furmint volt valamikor, most is az a zászlós bor a Somlónak. Ostorosan lehet nagyon-nagyon jó fehérborokat is készíteni. És nem sok olyan borvidék van a világon, ahol komoly fehérborok mellé komoly vörösborokat is le lehet tenni, amilyen a Hadarka, a Kék Frankos, a Pinot Noir, a Zweigert. Ezekből lehet tüzes, magas alkoholú, kemény, tökös borokat készíteni. Gyakorlatilag ezen a borvidéken mindent lehet. Tehát ez nem megy egy
napról a másikra, egyik évjáratról a másikra, ehhez idő kell. I think that Hungary has a lot of the good characteristics of many different regions that are well known for wine. So you have the concentration that you can get from California, Australia, some of the New World places, but you have a little bit more of the finesse and acid balance that you find in the very well-known European regions. Our philosophy is to make very natural wines. That's why we spend a great deal of time and energy sorting the fruit coming from the vineyard, making sure only the best is going into the fermenters. We are trying new things and we're changing, in some ways, the winemaking here, but we're trying to keep with that history and express that history that is here. It gives more weight to the process and more excitement to the winemaking. Elkezdtük a régi fajtákat visszagyűjteni, kísérletezzünk velük, nézzük meg, mire alkalmasak. Ha visszahozzuk a régi szőlőfajtáinkat, azaz világ minden pontján az emberek a fülüket hegyezik rá, mert nem értik, valami másfajta ízekkel szembesülnek, nem ezt szokták meg. Nekünk csókaszőlőben, furmintban, jufarkban, hárslevelűben, cirfadliban, vagy ha szabad mondani, a vörösbort is hadd védjen már meg, kékfrankosban, kadarkában, csókaszőlőben keresni a sorsunkat. Ezeket kell újra felfedezni és fölépíteni, mert ilyen másnak nincs. Elképzeltem egy arányt, ami harmóniát eredményezhet. Fontos, hogy viszonylag tömör, tehát az évjáratot jó kifejező bor legyen, de összetett legyen, mint egy izgalmas bikavérnek illik. Picit könnyedebb, játékosabb. Én most egy egri bikavér superiorbe gondolkodom, tehát egy komolyabb struktúrában, szerkezetben. Ez az egyik variáció, amit most megcsináltam. Ami biztató. Elképesztő ez az év, amit tudtad 2009-ből, tehát ilyen még nem volt. When you open up the soil a little bit and smell on it, here is where the humus is built. In Hungary, somehow the nature is, I have the feeling, stronger than in some Western European countries. And if you work with a system which is very close to the nature, this nature helps you in your vineyards. So we have great potential for natural wines, and I think that's also what is the future about Hungarian wines. I think the younger people who are willing to try, who are not afraid of making wines at the edge, rather than making wines at the center of the table, I think these are the ones who will lead Hungary into a bright future. Hungary has top quality resources. It has beautiful, noble grape varieties. Don't be afraid of it, be proud of them. We certainly are. Tradicionális és újító. Magyarország mindkettő. Egy egyedülálló hely. And if you look at the kind of dry wines we can make from Furmint and Harslevelű, I think we have a very, very good chance at being among the best in the world. We have to give the people in foreign countries the chance that they can taste our wines. So they've got the idea that Hungarian wine is great.
Az a feladatunk, hogy újra megteremtsük a borvidékeinknek és az egyes gyűlőinknek a rangját, a presztízsét mindannyiunk örömére és hasznára. Most azon dolgozunk, hogy ezek a termőhelyek újra teljes fényükben legyenek elérhetők a borfogyasztó közönség számára. Sokat tapasztalok, sokat látok abból, hogy mi a helyzet külföldön, ők hogyan értékelik, hogyan látják a magyar borokat, és az biztos, hogy nagyon sokat tennivaló, de azt gondolom, hogy van keresnivalónk. We have to prove to the world that we can make such as good wines as any other big winemaking country, because it's not enough that we believe in it and we think that it is so great. They have to be able to taste it and make their own opinion. So for me, that's my number one goal, that everybody comes and visits us here. Ez a tradicionális borászat vadonatúj világa. Ez Magyarország.